Üdvözlök mindenkit, én Gajdis Ákos vagyok, a Henkel Magyarország hideg-meleg burkolati termékeinek műszaki szaktanácsadója. Mai beszélgető partnerem Szentgyörgyi László, meleg burkolati, mondhatom, specialista? Üdvözöllek benneteket! Mondhatni specialista, néhány évtizedes tapasztalattal a háta mögött. Mai alkalommal meleg burkolati témában fogunk beszélgetni. A legutóbbi alkalommal beszélgettünk linoleum, illetve PVC ragasztási eljárásokról, termékekről, sajátosságokról, ma pedig szőnyeg, gumi és parkettaragasztási ismereteket, termékeket nézzünk meg elég részletesen, elég teljes körül. De mielőtt bele csapnánk itt a lecsóba. Tehát amiről szól lesz, az a gumiburkolat és azoknak a ragasztása, a szőnyegburkolatok, valamint azoknak a ragasztásuk, parafaburkolat, valamint vezetőképes burkolatok, valamint azoknak a fektetése. Jó nagy anyag egyébként, de reméljük, hogy azért a egy órába beleférünk valahogy. Megpróbáljuk. Szóval mielőtt belecsapnánk a lecsóba, azért néhány alapfogalmat azért nézzünk át. Ugye van nekünk az idővel kapcsolatban egy három elég fontos idő, amit a ragasztókkal kapcsolatban figyelembe kell vennünk. Melyek ezek az idők? Hát először is a szellőzés idő. Múlt egy órában beszélgettünk, hogy amikor a ragasztót fölvisszük a feltre, nedves ragasztásnál, netszívó feltre, nedvesnek kell maradni. De ha túl sok benne a víz, akkor az fog történni, hogy nem fog a ragasztó, hiszen a víz miatt a gyanta még nem tud eléggé fogni, ezért a szellőzés idő az a legrövidebb idő, amikor a kikent ragasztóba már bele lehet fektetni a burkolatot. Ezt általában úgy szoktuk észrevenni, hogy hozzányúlunk, szálat húz, bemattul a ragasztó, és akkor ez azt jelenti, hogy most már olyan állapotban van, hogy lehet vele dolgozni. De nem biztos, hogy ezzel a rövid idővel kell dolgozzunk, mert a sprőt burkolatoknál inkább későbbre kell tenni a belenyomást a ragasztóba, a ragasztóbeágyazást, és ezért ugye fontos beszélnünk a nyitott időről, az meg a leghosszabb idő, amikor a kikent ragasztóba még bele tudjuk fektetni a burkolatot. Ezt túlvárjuk, ezt túlszárad, akkor az fog történni, hogy új próba, újonkhoz nem ragad ragasztó, viszont a burkolat se fog oda ragadni. Jó? Ezért beszélünk erről a két dologról, mert ez nagyon-nagyon fontos, és ezek az idők mindig függnek a páratartalom és a hőmérséklettől. És amiről még beszélni kell, a két komponensi ragasztók esetében van egy úgynevezett fazékidő, amikor a ragasztót összekeverik a két komponest, amit a Henkelnél, hál' Istennek, bekeverési arányban tartalmaznak a kannák, tehát van egy fedő, dupla fedelű, abba a térhálasító, átforom felül alul, belefolyik az alsó fazékba, ott van a gyanta, és gyakorlatilag, ha összekeverem, akkor mennyi idő áll rendelkezésemre, hogy kihasználjam ezt a ragasztót, mert ha nem elég gyors vagyok, akkor az fog történni, hogy ez a drága ragasztó beleköt, és nem tudom használni. És talán még annyit azért hagyd mondjak el a fazékidőről, hogy amikor kikenem a két komponensi ragasztót, akkor lassítom a száradás, tehát több idő áll rendelkezésre, hogy beletegyem a burkolatot. Ennek meg az az oka, hogy a levegő el tudja vonni a hőt, hiszen a két komponens, amikor reakcióba lép, kémia reakcióba, akkor hő keletkezik, és ezt a hőt el tudja vonni. Ha a fazékban van, ugye, akkor nagyon kis helyen tud érintkezni. Tehát mindig fontos, hogyha kikenem, akkor gyakorlatilag több idő már rendelkezésre, és még egy dolgot érdemes elmondani, ha nyújtani akarom a fazékidőt, akkor a bekeverést követően célszerű hűteni magát a vödröt vagy a fazekat, idézőjelbe, mert akkor elvonja a hőt és lassul a száradás. Kitoljuk a fazékidőt. Jó, és hőmérséklet. Ugye magán a helyszínen, ahol a burkolást fogjuk végezni, ott is van néhány alapfeltétel, vagy néhány alap hőmérséklet, illetve most már akkor lelőve a poént páratartalom, amit figyelembe kell venni. Hát az nagyon fontos, hogy az ajzatnak a hőmérséklete az legalább 15 Celsius fok legyen, de inkább attól magasabb. A levegő hőmérséklet pedig 18 Celsius-tól melegebb. Illetve a relatív páratartalom az 75%-tól ne legyen magasabb, mert akkor aztán nagyon lesznek problémák. És amit talán még hozzátennék, hogy nagyon-nagyon lényeges és fontos, hogy a levegő és az ajzott hőmérséklet közötti különbség minél kisebb legyen. Mert hogyha levegő meleg, hideg a burkolat, mi fog történni?
lecsapódik a pára a levegőből, és majd amikor a parkettáról szó lesz, akkor ez óriási problémákat fog nekünk okozni. Nyáron, mikor hirtelen fölmelegszik kint a levegő, de a bent egy fedett térben még az a helyzet, nem? Még hideg. Akkor jöhetnek a problémák. Jó, hát akkor most már belecsapatunk a lecsóba, jöjjenek a különböző burkolat típusok, kezdjük a gumiburkolattal. Itt az alapanyagát, nyilván alapanyag, kaucsuk, de egyébként milyen összetevők vannak még benne, hogyan gyártják, milyen tulajdonságai vannak, így a fektetés burkolat szempontjából. Erről néhány szót. Jó. Mielőtt ezt elmondanám, vagy ebbe belefognánk, nagyon fontos, hogy a legutóbbi foglalkozáson is, amikor ugye bemutattuk a PVC szőnyeget, akkor a burkolók megkérdezték, hogy mit javaslunk, melyik a legstrapabíróbb meleg burkolat. Tehát azt kell mondjam, hogy a legstrapabíróbb az a gumiburkolat. Tehát igazából én jó szívvel az iskolákban, intézményekben, mindenhol ezt írnám elő. A gond az, hogy nyilván a magas árfekvése miatt, vagy a magasabb árfekvése miatt nem mindig fér bele a költségvetésbe. Ugye a kaucsuk az alapanyaga, az egyértelmű, olajszármazékokat ként kevernek hozzá, és gyorsított adagolnak. Ezt követően főzik ezt a masszát, majd kalandereken keresztül vezetik, ami azt jelenti, hogy megadja azt a vastagságot, amit a guminak szükségeltetik, és ezt vulkanizálják. Ezután pedig készen van a gumiburkolat. Egyébként nagyon szép gumiburkolatok vannak, csak hogy néhány dolgot, ugye a Norának különösen nagyon szép dolgai vannak. Tehát igazából nem lehet megkülönböztetni, hogy nézzük meg egy noppos gumit. Mintázott. Igen, hátoldalát is. Jó. Ezt azért érdemes megnézni, és azért mutattam meg ezt behajlítva, mert nagyon lényeges, hogy rendkívül spőd a burkolat, ugyan hajlik meg egyébek, de öntörvényű, tehát nagyon nehéz ragasztani, sokkal nehezebb ragasztani, mint mondjuk egy PVC-t általában. Jó? Ezek nagyon fontos dolgok. Tehát mondjuk, hogyha a hengeres formában, ez hengeres formában is elérhető, nem csak lapformában. Vékonyban van hengeres formában is, de többségében, vagy leggyakrabban általában modul formában gyártják, különösen a vastagokat. Vékonyban van természetesen tekercses is. Ha esetleg de valaki olyat venne, akkor érdemes ezt is kirugatni, úgymond, tehát kifektetni. Így nagyon jól mondom. Hogy az legyen, hogy a vége felkunkorodik, ahogy ragasztjuk. Klimatizálni kell, ez nagyon fontos, és mint látod, ugye sav és lugálló, nagy a kopásállósága, ezért ipari létesítmények, közösségi intézmények, jó lenne, az iskolákba is be tudna férni, repülőterek, pályaudvarokon használják, tehát mindent kibír, és ellentétben a PVC-lel kültérben is fektethető, tehát az UV nem bántja ellentétben a PVC-t, amiről azt hiszem, amúgykor nem is beszéltünk, hogy kültérben nem javasoljuk, mert az nem UV álló a PVC. És akkor ragasztóra is néhány szót. Hát nyilván a Jolly Joker a K188-e. Kigondolta volna, hogy viszont az ide is jó. Nagyon fontos, hogy mi hivatalosan csak 2,5 mm vastagságig javasoljuk a ragasztását, de meg kell mondjam, hogy 3,2 mm, még 4 mm-es gumikat is leragasztanak a burkolók mindenféle gond nélkül. Ami viszont lényeges, csak net szívó ajzatra, a nedves ragasztás módszerével. Tehát itt nem működik a tapadó ragasztás, amit a PVC-nél bemutattunk, ez nagyon lényeges. Kontakt módon még esetleg, hogyha nagyon vékony a burkolat, vagy kicsi a helyiség, ott még lehet próbálni, de akkor csak, hogyha a burkoló csinált egy ragasztási próbát, de alapvetően netszivóhajzatra, nedves ragasztás módszerével, és nagyon fontos, hogy a burkolatot a nyitott idő vége fele helyezzük, amikor még nedves, de már nagyon erősebb a K188-e. Mi van akkor, hogyha vastagabb a gumiburkolat, illetve kültérben ragasztunk? Vagy akkor, ha nem, vagy ha tömörajzatról van így szó. Van, vagy tehát, ha tömörajzatról van szó, nagyon jól mondod, akkor a Cerezétnek az R710-es ragasztóját alkalmazok, ez egy fekete színű ragasztó, aminek a lényege, hogy ez kétkomponensű, kül- és beltérben alkalmazható, fagyálló, mindent megfog, viszont a ragasztásnál arra kell odafigyelni, hogy nincs kezdeti tapadása a poliuretán ragasztóknak. Tehát akkor kezd el fogni, amikor a kétkomponens hőhatása elkezd összedolgozódni, ezért mindig azt szoktuk mondani, hogy nem szabad rátérdepelni. Például, hogyha lapokat, vékony lapokat ragasztunk, mert ha rátérdepelsz, akkor meglátszik a térdeplésnek a nyoma. Ezért általában szoktak egy olyan simítókészítő, fából csinálni egy alkalmatosságot, van egy fogó,
van egy keresztoldalú fa, ami sima, és nem bántja a gumit, és ezzel szokták, amikor belerakják, kézzel belenyomják, és ezzel bedörzsölik annyira, hogy szintbe kerül a lap. Uh-huh. És amikor eltelik 30-40 perc, akkor lehet már is kész a burkolás, le van fektetve, akkor mennek le 50 kilós hengerre, és akkor hengerezik végig, uh-huh. és akkor ez tökéletesen tapad. Jó? Talán ennyit a gumiburkoknak a ragasztásáról. Még egy dolgot azért hagy mondjunk el a gumiragasztásról, hogy lehet kontaktmódon ragasztani a K1720 segítségével. Uh-huh. Két oldalas felhordással, itt pont egy ilyen mintát látunk, rendkívül jó és erősen fogja, tehát ha kell, akkor ódószeres ragasztóval. Nyilván a lapformátumokat ér célszerű, mert ha tekercseset ragasztunk, akkor nem tudjuk úgy belenyomni a ragasztóba, hogy ne legyen hólyagosodás, vagy ne legyen alatt a levegő, uh-huh. tehát csak nyilvánvaló módon a modul gumilapokat tudjuk ezzel ragasztani. Uh-huh. Szuper. Na hát akkor ezeket ki is veséztük. Nézzük meg a következő kategóriákat. Kategóriánkat, ez a parafa burkolatok. Hát mi is ez a parafa? Van egy ilyen fa, hogy paratölgy, és ennek a kérgét 9 évente szokták lehántani. És ezt már az ókor óta hasznosítják. Hogy néz ki egy ilyen parafalap? Hát ez egy elég sajátos alakú fa egyébként. Olyan előnyei vannak, hogy jó hő és hangszigetelő tulajdonsága van, nagy szín és mintavariációt tudnak belőle előállítani, penészálló, rugalmas, annak ellenére, hogy fa nehezen ég, és a statikus feltöltődéssel szemben is ellenáll. Tehát ez egy csomó olyan dolog, ami indokolja, hogy meglegyen. Nyilván a strapabíró képessége azért lényegesen kisebb, hiszen ha ezt lehetne, hogy el tudnám törni mindenféle gond nélkül, de nyilván leragasztva, felületkezve vele, lelakozva, azért elég jól bírja a gyűrődést. Hát ugye hátránya még a nedvességre érzékeny, tehát ez szétesik, hogyha megázik. Lapformátumban gyártják, tehát ez egyértelmű, hát ugye... Gyártják, szétesne, hogyha hengerel van. Falra vékonyban gyártanak ilyet, hogy tekesbe, hiszen gyakran van, aki a irodájába fölteszi, fölragaszt egy darab parafát, abba tűzi be a dolgait, de járólapként természetesen nyilvánvalóan. Nagy 3-4 méteres széles tekesbe, azért ez nem működik. Nem tudnák hasznosítani. Na és mivel tudjuk ragasztani? Na most ez egy érdekes dolog. Mi általában azt javasoljuk, mikor hozzánk fordulnak, két lehetőség van. Az egyik az, hogy a gyártó által javasolt ragasztóra. Nekünk konkrétan jelenleg a parafához nincs ragasztónk, volt ilyen, de sajnos a Tomzit márkani veladásával ezt megszüntettük, ezt a dolgot, tehát marad nekünk egy termékünk, illetve kettő, a K188-e, de csak abban az esetben, mint itt mutatnám, lehet látni, hogy nem fénylik, nincs feledkezelve. Tehát bármilyen vastag a parafa, ha nincs feledkezelve leragasztás előtt, akkor a K188 a legjobb ragasztó. Abban az esetben, ha már úgy vásárolja meg a burkoló vagy a tulajdonos alapokat, hogy felületkezelt, akkor azt tapasztalja mindenki, hogy már eleve megvan öndörödve a lap fölfele. És hiába jó a K188-e, egy icipicit a széleken, végeken elenged, és amikor benézel egy ilyen burkolatba, akkor olyan, mint egy hullámzó tenger. Tehát csak akkor használhatjuk a K188-et, amikor nincs lakkozva, és ugyanakkor tudjuk használni a K1720-at is. Ő erősebben fog, de még a kontaktragasztók esetében is lehet probléma, hogy a széleket véget nem tudja jól. Tehát mindenképpen egy próbaragasztás célszerű. Uh-huh. És akkor nem is érdemes erről többet beszélni, mert alapvetően nem hozzánk tartozó téma, de még egyszer mondom, van két ragasztónk, szükség esetén lehet őket használni, ha nincs felületkezelve a parafa. Uh-huh. Utána már lehet nyugodtan felületkezelni. Feltételezem, a felületkezeletlen nél tud keresztül száradni, úgymond a burkolaton, vagy ez miért? Nem is azért inkább, hogy átszáradni, hanem inkább az, hogy a lakréteg, ami rávisznek, az fölfele pöndöríti. Aha. Amikor ilyen, akkor ennek nincs semmi gondja. Ez lehet akármilyen vastag. Uh-huh. Semmi gond nem lesz a ragasztásával. De ha felületkezelik, ez egyszer meghúzza fölfele, állandó feszültség van benne. Uh-huh. Tehát hiába nyomom le, tökéletes odaragasztja a K188-e, de a széleket egy icipicit följön. Uh-huh. És már láttam ilyet sajnos, és meg kell mondjam, hogy borzasztó. És hol találkozhatunk ilyen típusú
burkolatokkal. Gyakorlatilag parafa kereskedők vannak, akik ezzel foglalkoznak. A Vikander például az egyik legfontosabb. Tehát vannak forgalmazók. De és ők állják, hol alkalmazzák igen? ezeket? Ja, hol alkalmazzák? Lakásokban általában, hiszen ugye mondtad, hogy nagyon jó a hő- és hangszigetelő képessége, tehát lakásban szinte csak a lakásokban tudják. Minden másút ugye nem elég szélárad, nem elég strapabíró ahhoz, hogy lehessen alkalmazni. Uh-huh. Hát elsőbb a lakásokban. De ez már annyira nem bevált. Sokan szeretik. Nekem például túlságosan vibráló ez a dolog. Van, aki ezt viszont szereti, hogy annyira különleges, hogy meg lehet látni, hogy mindenféle fás részek vannak, stb. Én részemben annyira nem kedvelem, de van, aki ezt szereti. Ugye ez a parkettánál. Van, aki azt szereti, hogy a parketta az egynemű, egyszínű legyen, minél kevesebb csomó legyen benne, van, aki meg azt szeret, hogy rusztikus legyen, hogy egyik az sötét lap, a másik világosabb, mert neki azt tetszik. Uh-huh. Ez megint tetszés kérdése, ki mit szeret? Hát én nagyon ritkán találkozok ilyennel, sőt, nem is nagyon mindenhol, csak PVC, LVC. Sor kerületre. Hát most már figyelni fogom, hogy hova lépek. Következő nagy kategóriánk a padlószőnyegek. Hát rendkívül népszerűek, nálunk is van, nagyon szeretjük. Ugye rendkívül esztétikusak, meleg érzetet biztosítanak, puhák, és hát nálunk is például a nappaliban, hálószobában, tehát igazából szinte minden helyiségben megtalálhatók, gyerekszobában is nagyon rendkívül jól alkalmazható, meg bevált a családoknál, gondolom ez így van nálatok is. Gyártásuk szerint lehetnek szőtt szőnyegek, amik drágák, viszont elég strapabíró szőnyegtípusok, a tűzött szőnyegek, itt tűkkel hurkolják a fonalat a polipropilén hátlapra, illetve... Meg is mutatom, így a kamerán látszik, jó? Te ilyen juta hátvászon szerint dolog, itt lehet látni ezeket. Illetve tűfilc. Ezekben pedig a fonalak vízszintesen helyezkednek el. Így van, és hogyha megnézzük egy tűfilcet, ezt megint közel teszem, nagyon spray, nagyon spray, nagyon strapabíró, tehát össze vannak préselve, ragasztóval. Felületképzésük szerint megkülönböztetünk buklé szőnyegeket. Ugye ez a vágatlan hurkokat jelent, nem tudom mennyi látszik a kamerából, tehát a hurkok, amikor hurkolják a szőnyeget, nem vágják el a hurkokat. Ezzel szemben a velúr? A velúrnak meg az van, hogy ezt viszont levágják a hurkokat, tehát itt nem tudom mennyire lehet látni. Ennek is megvan az előnye, sokan ezt szeretik, ezt a fajtát, nem látszik úgy meg, hogyha lépkedsz rajta a nyomok. Tehát ki mit szeret, illetve ugye a vegyes. És akkor van a vegyes, a kettőnek a kombinációja. És akkor anyaguk szerint pedig? Hát anyaguk szerint ugye vannak a természetes anyagokból készültek, elsőben a gyapjú, jó drága. Szizál, kókusz, ugye ezek a szőnyegek megint rendkívül spiritnek alig lehet meghajlítani, ezek megint nyilván ipari olyan helyekre, ahol nagy az igénybevétel, ott tudják használni. Általában a szintetikus szálakat használnak, nem 100%-ban, általában úgy szokták, hogy 80% akril, poliészter, poliamid, polipropilén, rengeteg mindenféle műanyagból készülnek a szálak, de leginkább azt tapasztaljuk, hogy ezek keverik. Tehát van benne gyapjú is, vagy van benne kókusz is, illetve van benne szintetikus is, ez növeli a strapabíróságot, és mégis olyan érzetet ad, mintha egy kellemes gyapjú szőnyege járnék. Méretük és megjelenési formájuk szerint? Ugye lehet tekercses, egyértelmű. Mint általában minden burkolatnál. Illetve, vagy pedig modul szőnyeg, inkább ilyen ipari, hát irodai pontosabban. Irodai felhasználó. Erről majd külön beszélünk szerintem, majd sőt a fektetésre is majd külön beszélünk. Itt kint a folyosón is nekünk is ilyen van. Így van, itt csak hogy azért lássuk, hogy így ezek általában 50-50-es lapok, és rendkívül különböző hátoldalon. Ugye ez egy bitumenes hátoldal. Ezek könnyen cserélhetők legalább. Szintén van egy kis frízrétek, hogy jól tapadjon. Ez egy teljesen más hátoldal. Uh-huh. De lényeg az, hogy lehet látni, hogy önmagában súlyuk van, és azért találták ki a modulszőnyeget, hogy lehessen cserélni. Uh-huh. Arra nem beszéltünk, hogy a szőnyegnek egy nagy hátulütője van,
hogy koszolódik, nagyon nehéz tisztítani, kopik. És irodákban, ahol ugye kávéznak, néha borozgatnak is, vagy nem tudom, mit csinálnak, ott bizony, ha lecsöppen a vörösbor, nem lehet eltávolítani, tehát ott muszáj, lapokat fölpattintjuk, kicseréljük, viszontlátás, és meg vagyunk. De erről mindjárt fogunk beszélni külön, jó? A modul lapokról. És akkor nyilván így a kopás állóságuk szerint is megkülönböztetünk lakossági, közületi, vagy ipari területre javasolt szőnyegeket. Hátoldali kiképzés igen, szerint? Igen, ezt azért készültem itt nagyon neki, hogy általában úgynevezett action bag hátoldalnak hívták valamikor ezt a juta, a hátvászonszerű rácszerű polipropilén rácsot, amire néha tűznek, néha ragasztanak. Ez annyiból jó, hogy nagyon jól be tud ülni a ragasztó ezekbe a résekbe, úgy, mint a linoleum esetében. Ami viszont egyre népszerűbbek, ugye ezek a filc hátoldalú dolgok, itt is azért kicsit még tűze van, de ennél vannak sokkal filcesebbek. Ezzel viszont az a probléma, hogy úgy tűnik, hogy könnyebb a ragasztása, mert viszonylag sima. Tehát nem úgy néz ki, nincs rács a hátoldalán, hanem egy nagyon puha anyag, viszont nagyon nehezen megy bele a ragasztó, és nem tudom, mennyire látszik, ilyen kis szőrök vannak benne, és nagyon gyakran ragasztóba csak egy teteje kerül bele, ha nem jöjjek bele rendesen, és nem tudja megfogni, és nagyon gyakori dolog az, hogy egy nagy igénybevétel esetén elmozdul a szőnyeg, és ezeket a szálakat megragasztja a ragasztó, de magát nem tudja meg a szőnyeget oda ragasztani, tehát erre nagyon oda kell figyelni, tehát megfelelő mennyiségű ragasztót kell alkalmazni és használni. Na és akkor milyen fektetési módjai vannak, ha nem csak legurítjuk a kanapé alá otthon, hanem ilyen mondjuk is van kicsit rögzíteni is. Látom, hogy benne vagy az életben. Hát igen, van otthon, aztán így legalább tudok mihet így van, viszonyítani. Tehát, igen, lakosság elő szokott fordulni, de azt tudni kell, hogy ha nem ragasztja le, akkor előbb-utóbb gyűrűdni fog a szőnyeg, el fog kopni a szőnyeg, huplik lesznek benne, tehát én azt mondom, hogy ragasztani kell. Még az is kérdéses, hogy sokszor úgy ragasztják le, hogy betonra, hogy nem is, nincs is rajzatkétés, mert ugye ellentétben egy PVC-ről a belső fényben meg lehet látni, hogy egyenletlen. Ugye a szőnyegnek a rostjai, meg a szálai miatt ez nem látszik annyira. Csak ma sérülni fog, ott megint majd elkezd, hogy belebukik, egy kis hupli, és így tovább. Tehát én mindenképpen azt mondom, hogy ki kéne egyenlíteni, az lenne az igazi tulajdonképpen. A modulszőnyegekről majd mindjárt beszélünk, egyértelmű módon csak fixálják, hogy miért kell fixálni, azért azt is bemutatjuk majd. Feszítéssel is végeznek ilyet, általában a szállodákban, ennek nagy előnye, hogy amikor a szállodában 2-3 évente cserélik a szőnyeget, akkor az van, hogy akkor a ragasztót is el kell távolítani. És egy ragasztó eltávolítása az nem egy kellemes, pláne, hogy olyan szőnyeget használtak, aminek ugye action bag hátoldala van, gyakorlatilag beragad ez a műanyag vacak a ragasztóba, és ennek az eltávolítása elég körülményes, és ott szokták azt csinálni, hogy szöges lécekkel kifeszítik a szőnyeget, tehát megvan a megfelelő módja, megfeszítik, hogy nehogy belebukjanak, nehogy gond legyen, szépen ki van feszítve, és akkor cserélni kell, akkor csak annyi, hogy fölveszem, és jöhet a következő szőnyeg, tehát megvan az előnye is. És hát a lakosság ugye vagy fekteti, csak simán, ahogy beszéltük, vagy és le két utas ragasztó szalaggal a széleket összeragasztja, de ezek azért kókolerkedések, tehát ti burkoló gondolom így nem dolgoztak ezzel. Jó, akkor a modulszőnyegről néhány szót váltsunk mindenképpen. Ugye a lényeg a dolognak, hogy nem ragasztjuk le, azt látható a filmben, most bevágunk, hogy egyszer elmozdul a lap, hogyha nem fixálom, hiába vágják pontosan a széleknél, el fog mozdulni, ezért le kell fixálni, és ha lefixáltam, akkor gyakorlatilag nincs vele probléma, és minél jobban terhelem, annál kevésbé van vele probléma, viszont ha gond van, bor, cigaretta csik kiégeti, vagy bármi gond van egy lappal, akkor csak annyi, hogy fogom, alányulok, kicserélem, hozom a következő lapot, alá kenekel T425-ösre a fixálóval szépen azért, hogy biztosan tapadjon, és akkor ez szépen működni fog, és nincs vele gond, és nincs vele probléma. Nagyon kedvelt irodákban ezt mindenképpen javasoljuk. Van, aki leragasztja, de szerintem nem érdemes leragasztani, mert akkor nem lehet cserélni végképp. Tehát csak a fixálásra a T425-össel, amiről még egy pár szót váltok. Jó. Akkor nézzük a ragasztást, jó? Hogy ragasztással mivel dolgozunk? Hát kedvelt ragasztóink K188, UK400, és K1720 a szegélyeknek a ragasztásához. Alapvetően nem változik a ragasztási mód, mint a PVC-knél.
Egy érdekesség azért van, tehát a tapadó ragasztást itt sem javasoljuk, hiszen láttuk, hogy nagyon különbözőek a szőnyegek hátoldalai, és egyszerűen be kell menni a ragasztónak a bolyók közé, meg a rács még, hogy meg tudja fogni. Tehát a tapadó ragasztás vagyunk, ugye egy sima PVC-re működik, egy szőnyegre nem működik, viszont a kontaktragasztás működik akkor is, hogyha esetleg tömörfelten dolgozunk. Ebben az esetben viszont azt javasoljuk, hogy ugyanúgy kikenjük a ragasztót, belenyomjuk, azonnal visszahúzzuk, hogy a hátoldalon legyen bőségesen ragasztó, és várunk a száradással. Viszont annyi előnyünk van, hogy nem kell olyan sokat vele várni. Tehát a PVC-nél meg kell várni, míg megszárad, ennek az oka, hogy se lefele, se fölfele a víz nem tud eltávozni. A szőnyeg ez más, hiszen a szőnyegnek a bolyhain keresztül, meg a résein, meg a tűzött dolgok keresztül át tud menni a víz. Ezért ezek, amikor kontaktmódon ragasztok, már majdnem szárad, de még egy kicsit puha, tehát mindenképpen akkor fektessük le, és abban az esetben ugye meg tudja jól fogni a rács hátoldalt, vagy éppen a flisz hátoldalt, és az a kis mennyiségű víz, ami még benne van, az meg szépen lassan el fog párogni a szőnyegen keresztül, a rostjain keresztül, mert erre van lehetősége. Uh-huh. Jó? Tehát ez a különbség egyébként a ragasztásnál. Mikor a K188-el nyilván a spőd, a burkolat, sizzel, a kókusz mutattuk tűfilc esetében, ugye hát látható, hogy ez egy nagyon-nagyon spőd burkolat, tehát mindenképpen K188-el ragasztom. A lakossági puhább szőnyegeket nyugodtan lehet az OK400-zal, hiszen kiváló, és itt a félkontakt ragasztás, azon látszik, hogy amikor frissebben nyomtam a szőnyeget, akkor egyszerűen visszapöndörült, nem faragott meg, hiszen rengeteg víz volt a ragasztóba, vártunk 30 percet, újra belenyomtuk, lehet látni szálat húz, belenyomtam, kvázi félkontaktban és kontaktmódon ragaszt. Ez a félkontakt ragasztás módja az UK400-nak, nagyon jó erre, kiváló ragasztó, nincs vele semmi gond, és hát szegélyek ragasztása az továbbra is a K1720, ami ugye még a gumit is megfogja, annyira jó és annyira erős. Uh-huh. Jó, talán ennyit a dolgról. Még a kenőlapát típusára mindenképpen néhány szót váltani kell, tehát még ugye A-jelű kenőlapátokat használunk, A1, A2, A4, ugye a múltkor bemutattuk a kenőlapátokat, a nagyon apró a fog méret, ugye a milliméter is közeli, addig itt mindenképpen B1 vagy B2 a burkolat hátoldalának függvényében, vagy az ajzat egyenletlenségének a függvényében. Itt lehet látni, hogy a fogközmélysége B1-nél például 2 méteres, tehát majdnem duplája a mélysége, hogy meg tudja fogni ezeket a szálakat, rostokat és ezt a rácshálót, de inkább a B2-es javasoljuk, az majdnem 3 milliméter mély, és kicsit ritkábbak a fogak, de ez azért, hogy jól be tudjuk nyomni a szőnyeget. Tehát ez egy nagyon lényeges kérdés, hogy A1-jel, A2-vel, meg ilyeneket nem dolgozunk. Uh-huh. Szőnyegnél B1, B2, ez a kenőlapát típusa. A ragasztási módról beszéltünk, nedves ragasztás módszere, de a nyitott idő vége fele, új próba, de még nedves a ragasztó, és ha akkor nyomjuk bele, akkor nagyon jól erősen fog, és a kontaktragasztásra is tudunk K180-en ragasztani. Még egyszer, nem kell megvárni, míg teljesen megszárad a ragasztó, mert ki tud szellőzni a szőnyegnek a rostján és a bolyhain keresztül. Uh-huh. Amire figyelmet fordítani? Kenőlapát mérete nagyon fontos. A klimatikus viszonyokra ne száradjon túl a ragasztó, mert akkor nem tudom belepésülni, nem tudja megfogni rendesen a szőnyeg hátoldalát. Meg kell nézni szálhúzás, nedvesedés, belnyomom, visszahúzom, látom, hogy húzza a szállat, akkor már biztos, hogy nincs probléma. És ugye még egy fontos, hogy mielőtt ragasztunk, klimatizálni kell 24 órával kiterítve, mint minden burkolatot. Egy kicsit kanyarodjunk vissza erre a csúszásgátló, fixáló ragasztásra, ez a T425. Még azért néhány szót mondjál már nekem, légy szíves erről, hogy ez... Tehát, mint láttátok, a földhordás, ez fehér színű folyadék, rendkívül ragacsos, szívó és nem netszívó ajzat egyaránt lehet alkalmazni. Amikor viszont netszívó az ajzat, akkor mindig azt szoktam javasolni, hogy az R766-osra, vagy az R770-es alapozóval alapozzuk le a feletet. Uh-huh. Ennek az az oka, hogyha nagyon szív az ajzat, akkor annyira képes elszívni ezt a csúszásgátot, hogy még rá kell vinni, tehát lényegesen többet kell elhasználni, illetve voltam már olyan reklamáció, amikor kimentem, mondták, elcsúsztak a lapok. Oda mentem, és mondom is, hol a fixáló? Hát használtad, de mondom, nem azt kérdeztem, hogy használták-e, hogy hol van? Uh-huh. Hát biztos elszívta. Hát mondom, akkor mi fogja meg?
Jó, tehát egy nagyon fontos dolog, NECI vajzat esetében mindenképpen alapozást javasunk, aztán menjünk rá, tömör feletné, mint ahogy láttuk ugye a felvételeken, egy járólap esetében nincsen problémát, nem kell alapozni, a felett legyen tiszta. 10 kilós a kiszerelése, általában 39 perces a száradás ideje, de 30 perc után már általában be lehet nyugodtan nyomni a lapokat, és akkor még erősebben fokkal szükségeltetik, nincs fel probléma, hengerrel vagy ecsettel javasoljuk fölvinni, mint itt a filmben meg is mutattuk, és a lényege, hogy megakad ez a lapok elmozdulását, de nem pecsétel, nem keri be a lapok hátoldalát, nem, nincs az, hogy esetleg kiránt, kiszakít belőle a hátoldalból, hanem egyszerűen föl lehet pattintani, ha még elég ragacsos, akkor egyszerűen csak az új lapot bele kell helyezni, ha úgy ítéljük meg, hogy szeretnénk, ha egy kicsit erősebben fogna, akkor még egy picikét alákenünk ezzel a szivacsengerrel, várunk 30 percet, belenyomtuk a lapokat, és akkor ki van javítva a szőnyeg. Szuper. Hát egy elég speciális témához érkeztünk, ez a vezetőképes burkolás. Légy szíves, beszélj nekünk erről, mert ez nekem bevallom őszintén egy kicsit idegen terület. De hogyha azt mondom, hogy megfogtad a kilincset már egy kétszer és megcsapott, volt ilyen? Vagy a kocsiba beszálltál és érezted, hogy a kilincs megcsapott? De ilyen volt, vagy igen. Vagy a kedves párodat megpuszítod és olyan szintetikus ruhá volt, igen, és akkor fel voltunk töltve. Louis de Funès filmben emlékszem, amikor megpuszítod, megrázta az áram. Tehát gyakorlatilag arról van szó, hogy a szintetikus anyagok esetében a sorolódás következtében statikus feltöltődés jön létre. Ez azt jelenti, hogy protonok és elektronok szabadulnak föl. És hogyha olyan helyiségekben, olyan körülmények között szabadulnak föl, ahol például orvosi műtők vannak, nagyon mikroelektronikai gyártóterek, ahol ugye pormentesen úgy kell vigyázni, hogy minden szintetikus sorát föl se szabad venni, ha nem vigyázunk a burkolatra, ha nem vigyázunk a padlóra, akkor az történik, hogy gyakorlatilag ezek a műszerek tönkre mehetnek. Ezért ezek ellen a statikus feltöltődés ellen mindenképpen védekezni kell. Hogyan tudunk védekezni? Hát először is ki kell építeni egy úgynevezett EPA vagy földelő hálózatot. Ez az első. Vezetőképes burkolatot kell alkalmazni, ami el tudja vezetni ezt a statikus feltöltődést. Speciális vezetőképes módon kell leragasztani, és utána pedig ezt be kell kötni, még pedig szakemberrel be kell kötetni ezt az egész rendszert a földelő hálózatba. Ezáltal el tudjuk vezetni ezeket a káros kisüléseket, vagy káros feltöltődéseket, és nem okoz gondot. A vezetőképes burkolatoknak két fajtát ismerjük. Az elektrostatikusan vezetőképes, ami azt jelenti, hogy 16 és 19 ohm a levezetés ellenállása, illetve az elektromosan vezetőképes, az pedig 14-től 16 ohmig. Szabványok rögzítik, illetve előírások rögzítik, hogy milyen vezetőképességű burkolatot hova kell használni. És mi az, hogy levezetés ellenállás? Az azt jelenti, hogy mennyire képes a statikus feltöltődés elvezetni. Minél nagyobb a levezetési ellenállás, annál kevésbé tudja elvezetni ezeket az elektronokat a rendszer. És itt a táblázaton nagyon jól lehet látni, hogy a 14, a 16, az gyakorlatilag azt jelenti, hogy 10 kilóm és 1 megohm közötti a levezetés ellenállása, amit egyébként mérnek speciális műszerekkel. A 16 és a 19 köz pedig azt jelenti, hogy gyakorlatilag 1 giga ohmig teljesen működik a rendszer. És van még egy burkolattípus, amit korábban ugye elektrostatikusan vezetőképesnek hívtak, de megváltozott a rendszer, megváltozott a szabvány, az úgynevezett antisztatikus burkolatok. Az antisztatikus burkolat azt jelenti, hogy normál módon kell leragasztani, ezt semmit nem kell csinálni, de a súlódás következtében nem töltődik föl 2 kV fölé, ugye ez a lépés feszültség, ugye ez azért fontos, mert ha föllép a 2 kV fölé a töltődés, akkor ez egészségügyi problémákat is okozhat, és nem véletlenül, hogy a 14. alatt már nem használnak burkolatot, mert ha annál jobban vezet, akkor az áram agyon csapja be az illetőt, aki ott van bent, jó? Tehát a 14 az alsó határ, és a 19-en, illetve a 2 kV-os járás feszültségnek a megakadályozására használt antisztatikus burkolat az, amit még tudunk használni normál ragasztással. Mi a lényege a szervezetnek, a rendszerének? Tehát gyakorlatilag 100%-os biztonságot nyújt. A rendszer elemei először is egy K112-es ragasztó,
ami fekete színű azért, mert tele van szénszállal. Berendeltük, sajnos nem érkezett meg a ragasztó, most nem tudjuk bemutatni, de a lényege az, hogy egy ilyen szürk és feketés ragasztó, hiszen tele van szénszálakkal, és ami nagyon fontos, hogy ez gyakorlatilag a K188-er ragasztó, és ez azért fontos, mert minden más vezetőképes ragasztóval ellentétben egyedül a mi ragasztón képes meglévő PVC-re vagy tömörfeltre is ragasztani vezetőképes módon, hiszen tudjuk, hogy kell ragasztani a K188-ével. A földeléshez mi 30 négyzetméterenként írunk elő 1 méter hosszúságú részszalagnak a felragasztását, de én mindig azt mondom, hogy szigorúan be kell tartani a gyártó utasításait. Egyébként ennek a felragasztása vagy öntapadó formában történik, árulnak ilyen részszalagokat, illetve elképzelhető az is, hogy a K112-vel szépen megragasztjuk, kontaktponton felragasztjuk, és amikor ez megtörtént, akkor megyünk rá. Általában az a jó megoldás, azt kérik a gyártók, hogy a burkolatnak a tengelyébe végigragasztani a részszalagokat, 20 centire a faltól képezni egy hurkot, ide bekötni vagy beragasztani ugye a K112-vel össze, vagy pontozóval összeilleszteni a részszalagállót, és a két ellentétes sarokba érdemes bekötni a pólusokba. Általában ezt kérik a gyártók. Viszont van egy olyan dolog is, hogy egyre inkább már készülnek olyan PVC burkolatok, amik ugye nem csak a magában az anyagban vannak benne a vezetőképes pigmentek, hanem még a hátoldal egy erőteljes vezetőképes hátoldalt készítenek, és ezeket például ugye a tarketnek a tóró anyagát úgy ragasztják le, hogy normál K188-el ragasztják, mintha mi se történt volna, és az utolsó 1 méter szélességben viszik föl a vezetőképes ragasztót, abba ragasztják bele a részszalagot, és azt kötik be a földi házadba, és akkor nem kell teljes egészében vezetőképes ragasztást használni. Hegyes fogú az a kenőlapát, amivel dolgozunk non-statik K-sorban, és ez nekünk rá van ragasztva a K112 tetejére. Miért kell hegyes fogú? Hogy általában lapos fogtetővel dolgozunk, mi a melegburkolók, mert utána szétnyomódik a ragasztó, viszont az a probléma a vezetőképes ragasztásnál, hogyha így dolgoznánk ilyen lapos fogtető kenőlapáttal, akkor az történne, hogy a ragasztó az csíkokban nem mindenütt találkozna egymással, és nem tudná a statikus feltöltődést fogadni és elvezetni. Ezért ugye a hegyes fogúnak az a lényege, hogy van egy ragasztó ágy, amiből ugye jönnek a bordák kifele, és bárhol le kell vezetni, el kell vezetni bármit, onnan kezdve az el tudja vezetni. Tehát hegyes fogú kenőlapáttal dolgozunk, ez nagyon fontos. Amit még tudni kell a vezetőképes burkolásról, a vezetőképes és az elektrostatikus a vezetőképes módszer megegyezik, kivéve akkor, hogyha olyan fajta burkolatot dolgozunk, mint a toró, ahol már a hátoldal is plusz vezetőképes, mert akkor ugye másképp ragasztjuk le, de egyébként nincs különbség köztük, ugyanúgy vezetőképes ragasztó, ugyanúgy részszalakálló, ugyanúgy be kell kötni a hálózatba. Ez egyik. A másik nagyon fontos, hogy a kész értékek mindig a burkolat értékétől függenek. Tehát ez nem tudja a 15-en vagy a 16-on ohmot, akkor a mi rendszerünkkel se tudja. De ezt tudja, akkor a mi rendszerünkkel biztosan ugyanúgy tudni fogja. Ugye mi fölragasztjuk a göngyörek tetejére a kenőlapátot, hogy még csak véletlen se tévesszék el a burkolót, tehát ezt megtalálhatják rajta. A részszalagot ugye fel kell ragasztani, beszéltük, a földdel is szakemberrel bízunk, és általában kérik azt, hogy egy jegyzőkönyv készüljön. Ezt nem mindig írják elő, de ha igen, akkor ennek meg kell tenni, meg kell csinálni, és azért kell odafigyelni erre, mert ha nem tudja azt az értéket, ez a burkolat, amit előírtak neki, akkor ez nagyon sokban fog fájni a burkolónak, mert ezt kijavítani szinte lehetetlenség. Hát, megvilágosodtam. Köszönöm szépen. Ennyit a vezetőképes burkolatokról. Abszolút képbe kerültem. Jó, hát szerintem nézzünk is meg egy kis filmet erről, hogy hogyan történik el a típusú ragasztás. A szakszerűen előkészített ajzat alapozását és kiegyenlítését követően
Célszerű a felületet átcsiszolni, hogy teljesen sima legyen, mert a rugalmas burkolatokon a legkisebb egyenetlenség is átüt. Ezt követően a port ipari porszívóval el kell távolítani a tökéletes tapadás érdekében. A vezetőképes elasztikus burkolatot, legyen az lapformátumú vagy tekercses, minimum 24 órával a fektetés előtt klimatizálni és kiterítve feszültségmentesíteni kell. Távolítsuk el a kiegyenlítés előtt a falfelületek talpazatára körberagasztott ütéshangszigetelő és rezgéscsillapító szalag kilógó részeit. Az elektromosan vezetőképes padló levezetési ellenállása 5x10 a negyediken és 10 a hatodikon ohm között van, míg az elektrostatikusan vezetőképes, más néven disszipatív padló levezetési ellenállása 10 a hatodikon és 10 a kilencediken ohm között van. A statikus feltöltődés elvezetéséhez 30 négyzetméterenként 1 méter hosszúságú, öntapadós részszalagot ragasszunk az aljzatra, elegendő bekötési hosszúsággal a földelő hálózatba. Az antisztatikus burkolat statikus feltöltődése nem érheti el a 2 kV-ot, és hagyományos módon kell fektetni a Cerezit K188E ragasztó alkalmazásával. Figyelem! Ha a részszalag nem öntapadós, a Cerezit K112 vezetőképes ragasztóval rögzítsük az aljzatra. Nagyobb felületek esetében a részszalag elhelyezése történhet fésű alakban, vagy a burkolati sávok tengelyének hosszában és a fal mentén hurkot képezve. Jelöljük fel az aljzatra a PVC vagy gumilemez széleit a kiosztásnak megfelelően. A ragasztáshoz a Cerezit K112 vezetőképes disperziós ragasztót ajánljuk, amely vezetőképes tekercses vagy lapformátumú PVC és gumiburkolatokhoz lett kifejlesztve. Levezetési ellenállása kisebb, mint 3x10⁵ ohm. A ragasztót a vödör tetején található S1 vagy non-static K jelű hegyesfogú kenőlapáttal kell felhordani. Ha nem megfelelő kenőlapot használunk, a vezetőképes ragasztóágy nem lesz folyamatos, a bordák elkülönülhetnek egymástól, ami a ragasztó vezetőképességét csökkentheti. A ragasztót jelöléstől jelölésig és egyenletesen vigyük fel, kerülve a több rétegű felhordást, mivel az átlátszódhat a burkolaton. Rövid szellőzési idő után, kb. 10-20 percen belül középről indulva toljuk a visszahajtott burkolatot a ragasztóágyba, tekercses burkolat esetében. Vagy illesszük bele a lapokat, ügyelve a pontos, feszültségmentes illeszkedésre. A ragasztó nyitott idejét akkor választottuk meg jól, ha a ragasztó már bemattult, de még nedves és új próba esetén az ujjunkhoz tapad, nedves ragasztás módszere. Hasonlóan járunk el a burkolat többi részével is. A Cerezit K112 ragasztó kontaktmódon is ragaszt, azaz meglévő PVC-re is ragasztható vele vezetőképes PVC burkolat. A ragasztó vezetőképes szénszálakat tartalmaz, ettől szürke a színe. Ezt követően 50 kg-os hengerrel préseljük a lemezeket a ragasztóágyba a tökéletes tapadás érdekében. Burkolat hegesztését legkorábban 24 órával a ragasztást követően javasoljuk megkezdeni. Hát az a helyzet, hogy arra jutottunk Lacival, hogy ez akkora, hogy is mondjam, témakör, amiről most beszélgetünk, hogy a parketta alapismeretekről tartanánk egy külön kis webinárt. Jó, és, tehát, egyetértek vele.
és legfeljebb egy kicsit ismétlés szintjén említjük majd azokat a dolgokat, amiről ma szó volt, úgyhogy fogunk még találkozni, illetve folytatjuk ezt a beszélgetést. Köszönjük szépen mindenkinek, reméljük, hogy nagyon hasznos volt, és sokat tanultatok ebből a webinárból is, és hát a felvétel után pedig várjuk a kérdéseket, itt leszünk is, lehet minket bombázni, mi pedig igyekszünk mindent megválaszolni. Köszönöm, hogy ilyen sokan részt vettetek a mai webináron is. Köszönjük.